2016. május 28-án került sor a megyei női kézilabda bajnokság utolsó mérkőzésére a Törökszentmiklósi Kézilabda Egyesület és a Martfői Városi Sport Egyesület csapatai között. A TKE gárdája címvédőként várta a találkozót, de az elmúlt évtől eltérően idén nem sikerült elhódítani az első helyet. Az okokról a csapat vezető edzője Fejes László nyilatkozott. Ennek az volt az oka, hogy elhittük az első fél időben, vagyis a második fél elején, hogy miénk a mérkőzés, és ott volt egy kis kihagyásunk, egy 2-3 védekezési hiba, eladott labda, lőttek gyorsan 3 gólt a Partfűek, és ott voltak a nyakunkon, és vérszemet kaptak, ők fölfelé velőttek, mi meg egy kicsit lentebb mentünk, lentebb süllyedtünk, védekezésünk sem úgy működött, ahogy kellett volna, góllövéseknél is sajnos támadásoknál zicsereket hibáztunk elő, és ugye a végjátékban meg már mi mentünk az eredmény után, ami már 3 esélyes volt, és ebből a Martfű jött ki jobban. Így visszatekintve a szezonra, mi az, amivel a leginkább elégedett a csapat teljesítményét tekintve? Hát az egész éves egyensúlyozott teljesítmény az, ami egyöntetlenünk volt eddig. A többi csapatokat én azt mondom, hogy magabiztosan megvertük. Ez egy nagyon jó kis egységes társaság volt. Sajnos a mai nap így alakult, sajnos vereséget szenvedtünk, de attól nem áll meg az út, megyünk tovább. Hogyan tovább? Hogyan tovább? Én elhagyom az egyesületet, nem tudom, hogy mi lesz, hogy lesz tovább, ebben nem tudok nyilatkozni, máshol folytatom pályafutásomat. Így az alatt, az itt töltött idő alatt mi az az egyetlen pozitív dolog, amit mindenképpen ki tudná emelni? Hát én azt tudnám, hogy nagyon jó volt a lányokkal dolgozni, most vagyok először lányoknál, és nem is hittem volna, hogy így végre tudják hajtani a feladatokat, mindent szót fogadnak, mindent megcsinálnak, úgyhogy öröm volt a lányokkal dolgozni. Az elveszített döntő után a csapattagokból hatalmas érzelmek szabadultak fel. Ennek igazából két oka van, az egyik, hogy nagyon szerettük volna ismét ezt a bajnoki címet, rengeteg munkánk van benne. A második dolog, ami igazából ezt a spityergést előidézte, az, hogy jövőre már biztos, hogy nem fogunk ebben a formában együtt játszani. Marci távozik, valószínű lesznek távozó játékosok, úgyhogy ez lett volna az utolsó nagy lehetőség, így alakult. Azért az elmondható, hogy az elmúlt évek során nektek ez a csapategység volt az, ami leginkább előre vitte a csapatot, erről mit tudsz mondani? Igazából mi úgy működtünk az elmúlt években, mint egy nagy család, itt testvérekről volt szó, legjobb barátságok kötődtek. Én úgy gondolom, hogy akár hanyadikok vagyunk, én nekem ez még mindig fontosabb, hogy úgy élhetek velük, úgy járhatok edzésre, és úgy tartatom a kapcsolatot, mint hogyha a saját családom lenne. A mérkőzést követően Szloska Krisztián, a megyei szövetség elnöke értékelte a döntőt és a mögöttük hagyott évadot. Én úgy gondolom, hogy mind a múlt heti 5 mérkőzés, de összességében azt kell mondjam, hogy az egész év a fiúknál is, és a nőknél is, tehát a férfiaknál is, és a nőknél is, én szerintem magas színvonalon üzték a csapatok. Én úgy gondolom, hogy sportszerűen játszottak, sportszerűen buzdították egymást is, és hát ugye, ahogy múlt héten is utolsó mérkőzésen dőlt el a férfi, a aranyérem és az ezüstérem sorsa, úgy itt is a női mérkőzésen, és akik azért kilátogattak, és ahogy elnéztem, azért jócskán voltak, tehát azt lehet mondani, hogy teltház volt, szerintem egy nagyon-nagyon jó mérkőzést láttak. Tavaly december 15-e óta alakult az új elnökségünk. Én úgy gondolom, hogy próbálunk újítani bizonyos dolgokban. Azt kell, hogy mondjam, hogy nagy részben sikerülnek a dolgok, és hát egy megfelelő elnökséggel tudok dolgozni, úgyhogy egyelőre úgy gondolom, hogy normálisan, gördülékenyen mennek a dolgok. Bízom benne, hogy jövőre is szeptemberben találkozni. Kívánok mindenkinek jó nyarat, és hát aki a megvárólagokban szerepelni fog, jövőre jobban is találkozunk a kérdésben. Egyszer köszönöm mindenkinek minden, és jó nyarat! Az Ipolyi Kulturális Központ munkatársai közreműködésével valósulhatott meg az idei gyereknapunk, amit azt gondolom, legalábbis bízom benne, hogy mindenki megtalálta
a korosztályának megfelelő szórakozási lehetőséget. Szép számmal is, talán lehet, hogy nem is csak törökszentmiklósiak látogattak el a rendezvényünkre. Csukás Istvánnak a 80. születésnapjára emlékezve, vagy megünnepelvén egy ilyen Csukás István játszóteret alakítottunk ki, ahol a gyerekek mindenféle Csukás István meséjének a feldolgozásával tudtak szórakozni. 14 órától volt a Warlock Magic bűvés show, Luffy hajtogatásával a gyerekek bűvésztrükköket láthattak, és azt gondolom, hogy jól szórakozhattak. És akkor 15:50-től volt az a nagy dobásunk, azt gondolom, ami ugye most az Eurovíziós Dalfesztiválnak. Én számomra is azt gondolom, hogy többek számára nem azon a helyen végzett Freddyét hallhattuk, és minden bizonnyal ezt nem csak én gondolom, így megy. Remek élő koncertet hallhattunk, nagy zenekarral, ami szerintem nagyon szuper volt. A mai napon is nagyon-nagyon nagy számban összejöttek a civilek, a különböző szervezetek, ugyanúgy, mint a Majálisnál is. Most annyival bővült, tehát ugye a Kézműves Örökség Egyesület, az Apáról Fiúra Alapítvány, a Befogadlak, az Olasz Tisza Fiai Jász Egyesület, akkor a Szolidaritás, tehát akik ilyen gyűjtéseket rendeznek. És hát remélem, hogy nem hagytam ki senkit, ami most ilyen nagyobb produkció volt, hogy nem külön voltak a Vörös Kereszt, mert az május 1-én is volt, meg a Tűzoltók, hanem most egy ilyen kóprodukció született, egy életmentő, amire én nem emlékszem, hogy Törökszentmiklóson lett volna. Az a legfontosabb, hogy a közösségek működjenek, a közösségeknek helyet adjunk, a közösségek között kommunikáljunk, ők is tudnak egymással, de jobb, hogyha egy kívülálló, mert azért az másképp csapódik le. És szerintem az egy óriási dolog, hogy azért nem egy óriási település Törökszentmiklós, és hogy ennyi civil van, ennyi ember beáldozta idézőjelbe a szabad idejüket, és hogy ugyanazt a közösséget vagy közönséget szolgálják, mint ahogy mi is a jó értelemben mondom a szolgálatot, hogy de nekik adunk, és ez nagyon-nagyon fontos. Egy kis település, én mindig azt mondom, ez olyan, mint egy család. Az a család ugye a kis mikroközönség, ez meg a nagy, és nagyon-nagyon fontos, hogy jól működjünk együtt, hiszen akkor tudunk épülni, szépülni és csodákat tenni. Gyereknapon kaptunk mi egy olyan megbízatást a különböző mentési alakulatokkal, a mentőszolgálattal, a rendőrséggel és a városi tűzoltó parancsnok, vagy igen, a városi tűzoltókkal és a Vörös Keresztes mentőkkel közösen mentési bemutatót fogunk tartani, és a mi gyerekeink lesznek a sérültek, tehát azért van ez a nagy arcfestés. Miért tartja fontosnak azt, hogy egy ilyen városi rendezvényen ilyen mentési gyakorlatot mutassanak be? Hát fontosnak talán, én azt gondolom, hogy azért, hogy megmutassuk ezeknek a szerveknek a munkáját így közelről, és hát igazából ez itt mindenki tudni fogja, hogy ez nem igazi baleset. Másik pedig az, hogy én azt gondolom, hogy nevelő célzattal egy tudatos közlekedésre próbáljuk a fiatalokat, időseket egyaránt rávenni, meg bemutatkozunk is. Milyen szituációt fognak itt bemutatni? Hát a szituáció az, hogy két autó összeütközött, egy szabálytalanul közlekedő kerékpáros okozta a balesetet. Ugye a kerékpáros egy kicsit ittas állapotban lesz, hát egy kicsit furcsa, hogy egy lány játssza el, de ugye nekünk itt ügyelni kell arra, hogy egy 18 év éven felülit kérjünk meg, és akkor tulajdonképpen ő lesz egy könnyű sérült, a személyautóban lesz egy súlyos sérült, akit kimentenek a mentőszolgálatosok, és a tűzoltósok. Soknak le kell vágni az autónak a tetejét, tehát ilyen kabriónak megcsinálják, és akkor még lesz egy meglepi, ahogy egy ájult néző is össze fog esni, de hát ezt a mi sérültjeink lesznek. Személygépkocsival ülő fiatal férfi kommunikál, de
Nagyon szépen köszönjük, hogy ezt is elhoztátok nektek. Hogy érezted magadat ezen a délutánon itt nálunk? Nagyon szépen köszönöm, nagyon jó kis délután volt, a hőség ellenére elég szép kis tömeg gyűlt össze, úgyhogy zenéltünk egy ott. Ugye konkrétan gyereknapra érkeztél, azért volt itt elég sok korosztály. Hogyan készültetek, hogy állítottátok össze a produkciótokat? A kedvenceink közül válogatunk mindig, és hát az a helyzet, hogy hála Istennek itt azért reagáltak arra, hogy régebbi zenéket is szeretünk, hogyha nem volt nehéz dolgunk. Hogy állt össze ez a zenekarod, hogy válogattad ki a társaidat? Az élő zene szerelmese vagyok, és minél előbb szerettem volna ezt elkezdeni, úgyhogy hála Istennek most már egy ideje csak és kizárólag élőben megyünk. Ezek a srácok zsenik, és nagyon örülök, hogy most már jó barátságot ápolunk egymással, összeálltunk, szeretik azt, amit csinálunk, és így egy összekovácsolt csapat most már jár az országot. Továbbiakban mentek ma még valamára? Hajdúböszörményben lesz egy akusztikus triókoncertünk, és aztán onnan vissza Budapestre. Hogy bírod ebbe a melegbe egyébként ezt a rócsót végül is? Nekem ez a legnehezebb, megmondom őszintén. A hangszálakat elég igénybe veszi a meleg, hogy egészen máshogy működnek, úgyhogy napi 5-6 liter vizet iszok, hogy biztosra menjünk. Bírom, ezt szeretem a legjobban, nem ez a legkomfortosabb, amikor hőség van, de ha ők végighallgatnak, akkor én vénig énekem. Beszéljünk egy kicsit a további terveidről, mik a céljaid így a közeljövőben? Hála Istennek nagyon sok koncertünk van a nyár során, úgyhogy végigkoncertezzük a nyarat, ekközben pedig őszre már készülünk a lemezanyaggal, ami reményeink szerint szeptember-október környékén már kész lesz. A mai napon nemzetünk hőseire emlékezünk. Ismert királyainkra, fejedelmeinkre, hadvezérekre és államférfiakra, akik biztosították országunk függetlenségét, és emlékezünk az ismeretlenségbe burkolódzó, névtelen kiskatonákra, akik életüket adták a hazáért. A magyarság több mint 1000 éves történelme, szabadságért vívott harcok, forradalmak története. Nehéz utat jártunk be ez alatt az idő alatt. Sokszor kerültünk válaszút elé, sokszor kellett fegyvert fogni elődeinknek, hogy biztosítsák a következő generációk jövőjét. Géza fejedelem döntése, hogy Európához csatlakozva a kereszténység útjára lépjen nemzetünk, évszázadokra biztosította a magyarság jövőjét, István királyunk pedig ezen az úton tovább haladva megteremtette az egységes keresztény magyar államot. Sokszor került szabadságunk veszélybe. A keresztény Európa kultúrájától teljesen idegen, iszlámvallású Oszmán Birodalom 150 éves jelenléte kivéreztette az országot, mégsem váltunk törökké. Nem váltunk, mert volt egy Hunyadi Jánosunk, egy Dobó Istvánunk, és voltak egri asszonyaink. Voltak végvári katonák, akik életüket nem kímélve védték a keresztény magyar királyságot. Nekik köszönhetjük, hogy ma nem kell más Istenhez imádkozni templomainkban, hogy keresztény kultúránk továbbra is fennmaradt. 1848-49-ben a nemzet társadalmi helyzettől függetlenül egy emberként állt a szabadság mellé, és borult gyászba a világosi fegyverletétel után. A reformkor olyan nagy államférfiakat adott a hazának, mint Széchenyi István, Deák Ferenc és Kossuth Lajos. A forradalom és az azt követő szabadságharc, bár a túlerővel szemben alulmaradt, mégis megmutatta, hogy a polgárság útjára lépett Magyarország nem lehet a Habsburg Birodalom egyik tartománya a sok közül, és a magyar soha nem válhat németté. Az első és a második világháborúban hősi halált halt katonák a szabadságért adták életüket. Az értelmetlen háborúk következtében elveszett hazánk területének jelentős része, fiatalok százezrei maradtak a harctéren, de hősiességük reményt adott, hogy a magyarság ennyi véruntás után is képes lesz talpra állni. 1956-ban, ha nincs Szénatér, ha nincsenek a pesti srácok, Mansfeld Péter, a kommunista diktatúra legyőzhetetlensége sohasem kérdőjeleződött volna meg, és a remény sem él, hogy egyszer az orosz csizmák távoznak a magyar földről. 56 hőseinek áldozatvállalása megmutatta, hogy egy létszámban kis nemzet is képes kivívni a világ csodálatát. Elődeink áldozata tehát nem volt hiába való. Több évszázadnyi megpróbáltatás után is itt vagyunk, mint ahogyan Vörösmarty fogalmaz a szózatban, annyi balszerencse közt, oly sok viszály után, megfogyva bár, de törve nem, él nemzet a hazán. Mindehhez azonban kellettek a hétköznapi hősök. A katonák, akik föladva biztonságukat, az életüket áldozták föl, hogy a következő generáció békében élhesse mindennapjait. Kellettek az anyák,
akik fájó szívvel ugyan, de elengedték fiaikat a csataterekre, frontokra. Kellettek a harcoló katonák feleségei, akik apa nélkül nevelték föl gyermekeiket, és helytáltak abban a reményben, hogy mindez nem hiába való. Kellettek a tanítók, akik felhívták tanítványaik figyelmét nagyjaink tetteire, és igyekeztek átadni a haza iránti szeretetet. És kellettek a papok, lelkészek, akik vigaszt nyújtottak a reménytelen pillanatokban. Úgy gondolom, hogy a jelenlévők között nincs olyan, akinek valamelyik felmenője valamikor ne vállalt volna áldozatot azért, hogy mi most itt lehessünk. Nemzetünk minden évszázadban megteremtette a maga hőseit a sorsfordító helyzetekben. Tetteik példaértékűek voltak a következő nemzedék szemében, és a példaképek sora kifogyhatatlan volt. A múltból erőt meríteni sosem volt nehéz nekünk, magyaroknak, mostanáig. Mára az igazi hősök fénye, mintha halványodni látszana. A mai fogyasztói társadalom értéktelen világában, az értéksemlegesség nevében divattá vált elfelejteni a múltat. A mai fiatalok többsége ma csupán megtanulandó érettségi tételként tekint történelmünk nagyjaira. Számukra a kereskedelmi csatornák igyekeznek hősöket szolgáltatni. Könnyen emészthető álhősöket, akiknek feladata nem egy példaértékű élet felmutatása, hanem a múltja, embertársai iránti közömbösség, a hazájához nem kötődő nemzedék megteremtése. Az egyének mindenek felettisége azonban az adott közösség felbomlásához vezet, ami a legnagyobb veszélyt hordozza egy nemzet életében. Éppen ezért ma is nagy szükség van hősökre. Ez a világ azonban más típusú hősöket kíván. Olyan szülőket, nagyszülőket, tanítókat, tanárokat, akik a nemzedékről nemzedékre fölhalmozott értékeket, tudást és hagyományokat képviselik, és át is tudják azt adni gyermekeiknek, diákjaiknak. Ha a mostani európai eseményeket megnézzük, kijelenthetjük, hogy ma is válaszút elé érkeztünk. Vagy az értéktelenség útját választjuk, amelynek következményei beláthatatlanok, vagy az ezer év alatt bejárt úton haladunk tovább, mint ahogyan azt nagyjaink is tették. Én hiszem, hogy a 21. század is megteremti a maga hőseit. Hiszem, hogy a ma nemzedéke ugyanúgy a lehető legjobb válaszokat fogja adni a sorsunkat meghatározó kérdésekben, mint ahogy azt az előttünk lévők is tették. Hinni annyit tesz, mint bízni a jövőben. Bízzunk abban, hogy a magyar hősök által kitaposott útról a jövő nemzedékei sem térnek le. Az elődeink a mát hagyták ránk, a mi feladatunk pedig az, hogy egy biztonságot, holnapot hagyjunk gyermekeinkre. Megőrizni számukra azt, amit számunkra hagytak őseink. Keresztény hitünket és magyarságunkat. Köszönöm figyelmüket!